Egyik angyali fürtjeivel, a másik ördögi testével hódítja a női szíveket. Balázs Pal és Sobert Norbi boxmeccsén az egyetlen övön aluli ütés az volt, amikor kiderült, a két bajnoknak, Vágó Istvánnal is meg kell mérkőznie. Ezen a boxmeccsen nem volt kopasz a nézőtér, vagy mégis? Nos, Balázs Pali természetesen kivételt képez ez alól, hiszen ő még mindig göndörfürt. Bő 10 éve már, hogy hazánkban megalakultak az első, kizárólag profi ökölvívással foglalkozó egyesületek. Az akkori úttörők közül azóta többen kénytelenek voltak bezárni a boltot. Csak a legéletképesebbek tudtak elevickélni a profi box csöppet sem nyugodt vizein. Az Imperiál közel 4 éve alakult, és bár jelenleg is vannak hivatásos versenyzői, a klub azóta nyitott az amatőr, sőt a hobbi bunyó irányába is. A klubot én 2001. szeptemberében vásároltam meg, én ide jártam ilyen hobbi szinten így bunyózgatni, amikor megtudtam, hogy az egész eladom, akkor úgy döntöttem, hogy megveszem, kevés volt a tőkém hozzá, úgyhogy nekem van egy háttérben egy tőkéstársam. Így vettük meg végül is közösen, azóta csinálom én, ami mondjuk már, amire én büszke vagyok, hogy az saját nevemhez fűződik, én alapítottam meg az amatőr szakosztályt. Van egy jó pár elég tehetséges srácunk, magyaron is úgy érzem elég jól szerepeltünk. 4 sráccal indultunk, igaz, hogy a második fordulóba elvéreztünk, de Sanyi bácsi is, meg több szakember is megdicsérte, hogy 63-75 kilós srácunk elég tehetséges. Bízok benne, hogy egyre több fiatal srácot fogunk kinevelni, akiből még lehet akármi is. Miért láttál fantáziát amatőr ökölvívó szakosztály megalapításában? A bunyót magát nagyon szerettem, adva volt a hely, és én meg voltam többen, hogy itt meg nincs amatőr szakosztály. Hát, szóval magától jött az egész. Az amatőrökkel és a profikkal is egykori EB ezüst és világbajnoki bronzérmesünk ifjabb Füzesi Zoltán foglalkozik, aki már volt edzője az Újpestnek, sőt egy rövid időt dolgozott a válogatott mellett is. Ez egy nagyon nagy kihívás volt számomra, hogy itt tudunk dolgozni, hogy itt mondom, teljesen szinte nulláról indulva kiépíteni egy olyan csapatot, és hát ez a célunk az, hogy egy olyan szintre eljussunk, mint az Újpest volt annak idején, 97-ben. Hogy tudod segíteni egyszerre a profik, illetve az amatőrök felkészülését? Nem sok ez így egyszerre? Mostanában, hogy már egyre többen vagyunk, van ugye 9 amatőr versenyzőnk, és 5-6 profi, plusz még két női versenyzőnk is van professzionális, amikkel kell dolgoznom kell, és utazgatni kell velük jobbra-balra, az ugye elég nehéz. Maga szakmailag azért nehéz, ugye tudjuk, hogy az amatőrben 4x2 perc a boxidő, míg a profiknál 4x6-szor, esetleg 8-szor 10x3 perc. És hát mi eleve úgy készülünk, hogy mindenki 3 percet boxol, az amatőrök is boxolgatnak a profikkal, segítik a fölkészülést oda és vissza is. Ez nem hátrányos számukra? Tehát azért másképp kell boxolni, másképp kell berendezkedni 2 percre, illetve 3 percre. Igen, ez annyiban hátrányos, de ilyenkor mondom, azért ilyenkor nehezebb a dolgom, hogy ugye most volt a felnőtt magyar bajnokság, ahol indultunk 4 fővel, ugyanakkor előző héten volt profi gála, a Popovics, a Rubin Olivér, most hétvégén megint lesz a Balogh Zoli és az Ott Gábor, ővelük külön-külön ellenfeleket hozni, sparringpartnereket hozni, ez mind elég megterhelő volt így figyelemben. És hát ilyenkor 1 hónappal a verseny előtt az amatőröknél visszaálltunk a 2 perces menetidőkre, egy kis pörgősebb ritmust vettünk fel, hogy szokják az amatőr stílust, ugye, ami teljesen más, mint a professzionális. Ahhoz, hogy valaki komolyabb szintre jusson, ahhoz sokak szerint legalább egy univerzum szintű istálóban kell versenyeznie. Te mit szólsz ehhez? Valahogy így van, szóval ez egy igen nehéz kérdés. Annak idején, amikor mi ugye a 90-es évek elején abba hagytuk az amatőrt és elmentünk profinak, szinte a teljes vaksötétségbe ugrottunk bele, nem tudtuk, hogy ez miről szól. Még mai napig majdnem, hogy még mindig itt tartunk. Itt Magyarországon, mondom, a Rácz Felix nevét lehet megemlíteni, aki dolgozgat benne, de rengeteg pénz kell hozzá. Hogy egy ilyen listálót lehessen futatni, mint az univerzum, vagy fele akkorát, amit legyünk a magyar szintekhez közel, ahhoz is rengeteg pénz kell. Tehát Amerikában és nyugaton, főleg Angliában, Olaszország, Franciaország, ott megvannak a hagyományai, és ott ki vannak alakulva ezeknek a feltételei, szokásai, és a versenyzési formák. Itt is a profit is 2 részre lehet bontani.
hogy valakit futtatnak, menedzselnek, rengeteg pénzt kell hozzá, vagy valakit odaadnak külföldi gálákra, betesznek, nyúlnak, ahol nem igazán tud győzni. A profi között van olyan, akivel közeljövőben legalább egy magyar bajnoki cím erejéig találkozhatnunk. Itt a Rubin Oliver nevét tudom megemlíteni, aki nem sokára magyar bajnoki címet fog boxolni. Ugyanakkor akiket imént említettem, az Ott Gábor és a Balogh Zoli, ők is magyar bajnoki címért fognak lassan boxolni. Azelőtt volt a Gálfi András nálam, 3 évig dolgoztunk együtt, és békében elváltunk, és megy az élet tovább. Profi boxszal 1 éve foglalkozom, 1 éve kerültem ide az Imperiába, 2002, jól emlékszem, szeptemberében. Itt ismertem meg Füzesi Zoltán, jelenlegi edzőmet, és 1 éve folynak a meccseim. Előtte boxoltál amatőrként? Nem, soha nem voltam amatőr, így hobbi szinten boxoltam, illetve belekóstoltam más küzdősportokba. Nem volt ez így túl nagy ugrás a mély vízbe, hogy kiélőd az amatőrt és egyből hivatásosként kezded? Edzőm Füzesi Zoltán és menedzserem Rácz Felix javaslatára tettem ezt. Ők úgy látták, hogy érett vagyok a profi pályára, és ebben a meccsén úgy érzem megerősítettek. Mennyire biztosított az Imperiálnak a jövője? Hát ez nagyon nehéz kérdés. Az a baj, hogy talán nem csak mi, hanem minden klub anyagi nehézségekkel küzdünk. Egy olyan önfenntartó klub vagyunk, és mindegy, hogy tagdíjnak, bérletnek, belépőnek, mindegy, hogy minek nevezzük, ezekből tartjuk fenn magunkat. Önkormányzaton nincsen támogatás esetleg? Most múlt héten voltunk benne az Olival az önkormányzatnak a sport osztálynál, a sport részlegénél. Ígéreteket kaptunk jövőre. Úgy néz ki, hogy mert pont az volt a problémánk, hogy a magyarra is, megmondom őszintén, alig bírtam összeszedni a pénzt a szállásra, srácok etetésére, utaztatására, ellátására. És ígéretet kaptunk, hogy jövőre onnan már kaphatunk valamilyen segítséget a sport utazására, versenyeken való részvételre, ilyesmire. A profik és amatőrök felkészítése, versenyeztetése mellett a klub figyel az utánpótlás nevelésre is. Szerencsére vannak, akik már egészen fiatalon kedvet kaptak ehhez a meglehetősen kemény, férfias sportághoz. Hány éves vagy? 8 éves. És mikor kezdtél boxolni? Úgy 2 hónapja. És mit szóltak a szüleid? Semmit. Te mondtad nekik, vagy pedig ők mondták, hogy fiam, menj le boxolni? Inkább ők mondták nekem. Apuci is boxolt esetleg? Nem. És hogy tetszik? Jól. Hányszor jársz egy héten? Majdnem minden nap. Nem sok ez egy kicsit? Nem. És mit tetsz a legjobban a bunyóban? Megverni a többieket. Nem túlzás azt állítani, hogy az Imperiáli az egyik legjobban felszerelt edzőterem a fővárosban. Itt minden adott arra, hogy a srácok tökéletesen fel tudjanak készülni a soron következő versenyekre. Egész sportkomplexum, tulajdonképpen van konditermünk, hölgyek részére van aerobik, oda bemennek néha a srácok is ugribugrizni, szauna van, külön férfi szauna, női szauna, szolárium, tehát vannak erőléti edzések is, erre megvan a teljes felszerelésünk. Várunk minden fiút, lányt, 8. életévüket betöltöttet, akinek bármilyen kis kedve vagy hajlama van, vagy közelebbre szeretne megismerkedni a bunyóval, sok szeretettel várjuk. A gyerekeknek külön 4 órától külön edzők van, külön foglalkoznak a kisrácokkal, ez is a Füzesi Zoli felügyelete alatt folyik. Sok szeretettel várunk mindenkit.